Egyszerűen nem vagyok képes feldolgozni, hogy ez a technológia hogyan működik. A csávó bent van a templomban, és egy virtuális szobából az elméjével irányítja a párbajt. Feltűnt, hogy az udvarban és a templom falain kivetítők találhatóak. Ez jó hír, mivel így a kártya aktivátorai maximum ebben a zónában okozhatnak kárt. Viszont ha ezt az elmeirányítós technológiát továbbfejlesztené, az semmiképp sem lenne jó. Valahogy felül kell kerekednem rajta. Most bánjátok csak meg igazán, hogy szembeszegültetek velem. Aktiválom a Dimensional Fissure-t. Miféle gusztustalan technológia ez? Egy titkos szervezet technológiáját felhasználva megalkottam életem első aktivátorát. Nem hittem a dimenziók létezésében, amíg a saját szememmel nem láttam. Azonban az aktivátor váratlanul működésbe lépett, és a hasadás magába rántott engem és a lányomat. Egy árnyvilág nevű dimenzióba kerültünk, ahol Rosalindet sötét erők szállták meg. Felelőtlenül cselekedtél, behatoló. Aki ide betéved, nem távozhat következmények nélkül. Ostobaság volt betenned ide a lábadat. Rosalind gyenge kislány volt, még így a teste már nem bírta tovább. Nem! Mikor visszakerültem a saját dimenziómba, összetűzésbe keveredtem a Crepitusszal, akik rájöttek, hogy felhasználtam a technológiájukat. Mégis mit képzeltél? A Crepitus ősidők óta létező szervezet, és fontos küldetése van. Itt minden tag, az alapítók leszármazottjai. Holmi idegen kutatók nem üthetik bele az órukat. Rosalind elvesztése után egyetlen célom lett. Elpusztítani az összes dimenziót, hogy kizárólag csak egy létezhessen. Megöltem a Crepitus vezérét és az akkori tagjait, majd átvettem a céget. Attól a perctől fogva minden aktivátor az én tulajdonomban állt, és megkezdtem pusztító tervemet. A blázár visszatér a mezőre. Én jövök. Megidézem Synchron Explorer-t, akinek a képességével visszahívom a temetőből Jill Synchron-t. Kettejüket pedig összehangolom. Synchroidé! Jelenj meg! Alley of Justice, Katastor! Most pedig Katastorral rátámadok Coach King Giant Trainerre! Ez nem volt rossz. Végre fájdalmat okozhatok egy magadfajta műmájárnak! Cosmic Blazar Dragon! Támadj meg! Gerrit!
a francra volt jó, de szemét! Egyenesen undorító, hogy azt állítod mindenhol, hogy te vagy a kvázár örököse, bla bla bla. Attól, hogy nálad van a kártya, ezt még senki se hiszi el. Most nem is állítottam, hogy bárminek az örököse lennék, mégis mi a francról beszélsz? Különben is, ma már szart se érsz vele. Sokkal erősebb és hasznosabb szinkronlények is léteznek már. Amióta legyőzted a dobogós Dávidot, fent vagy a párbajrendszerben. Láttam az adatlapod és hogy miket nyilatkoztál helyenként. Az tény, hogy az egyetlen bizonyítékom az, hogy nálam van a sárkány, de arra sincsen bizonyíték, hogy nem én lennék. Egy több ezer éve történt katasztrófához csekély az esélye, hogy pont között van. Ráadásul ebben az országban. A kvázár egy gyenge szörny, és te még gyengébb vagy. Egy harmad gyenge párbajozó, akinek csak szerencséje volt idáig. De valójában bárki legyőzne. Aktiválom a Fissure-t, és elpusztítom Element Saber-Rain-át. Megidézem Jackson-ot, a képességével felélesztem a temetőből forgósítot. Mivel újra lett egy tunerlény a pályámon, így a második Tibolt csak egész visszajött a temetőből. Mindössze 800 életponton maradt. Nem használhatom a blazár effektjét, mert akkor végtelen maradnék, és biztos, hogy kiülnek. És most aktiválom a Master Reborn, akivel visszahívom a pályára a TK Hyper Librarian. Ezután Junk Synchront és a Kiboltákat összehangolom egy Junk Warriorra, és így a Librarian miatt húzhatok egy lapot. Ennél szánalmasabb már nem is lehetnél. Még meg is idézed azt a szörnyet. A 3 szinkron szörnyet összehangolom! Szinkron! Jelenj meg! Shooting Quasar Dragon! Quasar! Támad meg Kabezát! Micsoda? Shooting Quasar Dragon annyiszor támadhat, ahány nem tunerlényt használtam az idézéséhez. Üsd ki! Hihetetlen. Ez a legendás bestiák örökösei tényleg életben vannak? Nem mer még egyszer egy szó nélkül ott hagyni. Azt hiszem, ezt megérdemeltem. Köszönöm szépen, hogy megmentettél. Ez csak természetes. Inkább azt mondd meg, hogy milyen állapotban van az átok. A kitöréseim jelentősen csökkentek, amióta társultam Rickóékhoz, viszont a fájdalmaim még megvannak. Megtaláljuk a módszert arra, hogy visszajussunk a saját dimenziónkba, és bezárjuk a hasadást. Akkor majd hazai terepen folytathatjuk a tervünket. A dimenzió örök vezére biztos tudna erről pár hasznos információt mondani, viszont ezek után jobb, ha távol tartjuk magunkat tőlük. Én kezdek. Aktiválom az Upstart Goblint, és húzok egy lapot. Majd aktiválom a Shadow Fusion-t. És így a kezemben lévő Capshell-t és a Shadow Beast-et összehoz. Fúziós idézés. Jelenj meg! El Shadow Wind-a! Egy időben aktiválom Capshell és Shadow Beast képességét. Capshell miatt húzok egy lapot. Shadow Beast miatt is húzok egy lapot, viszont a kezemből kidobom így Shadow Hedgehogot. Hedgehog miatt a pakliból a kezembe veszem El Shadow Hollow-t. Majd
Aktiválom a polimerizációt. A kezemben lévő holót és Shadowhoundot összeolvasztom. Fúziós idézés, jelenj meg! El Shadow Grista. Mind miatt körönként csak egyszer lehet specidézni, amit Gristával megállhatok, ha dobok neki egy lapot. Húzom. Azt hitted felkészületlenül jöttem újra elétek? Dark Ruler no more. Érdekes egy kártya. Lássuk, mit tud. Az igen. Trükkös fickó vagy. A Pendulum zónámra helyezem Fire Upperheadet és DDD Chaos King Apocalypse-t. Ezeknek köszönhetően maximum 3-as szintig idézhetek szörnyeket. Pendulum idézés. Jelenj meg. DD Ghost és DD Necroslime. Majd normál idézem DD Performance. Majd a 3 szörnyemet összehangolom. Szinkron idézés. Jelenj meg DDD Gas King Alexander. Aktiválódik Ghost és Necroslime képessége. Ghosttal küldhetek még egy performetet a paklimból a temetőbe, Slime pedig banisolja önmagát és Ghostot, hogy húzós idézen egy DDD Fire King Gengist. Alexander és Gengis miatt a 2 performet visszajön a pályára. És most őket összefordítom. Felsőbbrendű idézés. Jelenj meg! DDD Wave King Caesar. Alexander, üsd le Gristát, Caesar, üsd le Vindet. Vinda miatt a temetőből visszaveszem Shadowcore. Vége a körömnek. Aktiválom a Shadow Fusion-t, és a pakliból összeolvasztom Performance Damage Juggler és Reshadow Vendit. Fúziós idézés. Jelenj meg El Shadow Construct. Construct és Vendi képessége aktiválódik egy időben. Construct-tal elküldöm El Shadow Fusion-t, Vendi pedig speciálisan megidézi a pakliból Shadow Beast-et. Aktiválom a temetőből a Reshadow Incarnation-t. Vanisolja önmagát és Kristát, és így flippeli a Beast-et. Húzok 2-t. Eldobom a Shadowcore-t, és így a kezembe veszem El Shadow Fusion-t. Amit aktiválok is. Összeolvasztom a kezemben lévő Shadowhoundot és Quad Shadow Chaos-t. Fúziós idézés. Jelenj meg! El Shadow Apkalon. Aktiválom Hound és Apkalon képességét. Apkalon miatt megállom a Caesar. Mielőtt megállnád Caesart, levonnak alóla egy performetet. Akkor viszont Hound támadóba fordítja a Beast-et. Construct megtámadja Caesart, ami így automatikusan elpusztul a képessége miatt. Apkalon rátámad Alexanderre, és így csak ő fog elpusztulni. Beast pedig leüti Gengist. A csatafázis végén Wave King Caesar miatt visszajön minden elpusztult szörnyek pályára. Szettelek egy lapot és te jössz! Én jövök. A köröm elején Caesar miatt sebződök 3000-et. Aktiválom a Dark Contract with the Gate-et, amivel kézbe veszem DD Nighthold, majd aktiválom a Pot of Desires-t és húzok 2-t. Normál idézem Nighthold, a képességével visszajön Performance, majd Nighthold és Alexandert összehangolom. Szinkron idézés. Jelenj meg DDD Gas Hiking Alexander. Gengis miatt visszajön Nighthold, Alexander miatt pedig visszajön Performance. Alexander kap 3000 támadó pontot, amíg 3 DDD van a mezőn. Aktiválom a Dark Contract with the Swampet, így Gengist és Caesart összeolvasztom. Fúziós idézés. Jelenj meg DDD Super Doom King Purple Armageddon. Mivel kézbe adja Forbidden Dark Contract with the Swampet, Purple Armageddon pedig leszedné Constructot. Aktiválom a Super Polymerizációt. Alexander, Constructot, és egy a kezemben lévő Dark-színyen összeolvasztom, és megidézem El Shadow Vendigo. Construct miatt visszaveszem a Shadow Fusion-t. Performance megemeli Nighthold szintjét 5-re, majd aktiválom a Fusion Substitute-ot, ezzel összeolvasztom Performance és Nighthold. Fúziós idézés. Jelenj meg DDD Flame High King Gengis. Fúziós varázslapommal visszarakom a temetőből Gengis az extrába, majd húzok egy lapot. Majd Apocalypse a 2 Performetet banisolja és megidézi magát a Pendulum zónából. Aktiválom a Forbidden Dark Contractot és speciálisan megidézem DDD Eulogic King Vice Requiemet. A varázslapom második képességével összeolvasztom Apocalypse-t és Requiemet. Fúziós idézés. Jelenj meg DDD Wave Oblivion King Caesar Ragnarok. A fúziós szörnyem kap egy képességet King Vice miatt. Visszakeverem a Forbidden Dark Contractot és elpusztítom Vendigot. Használom Vendigo képességét, és így a Beast körvégéig nem pusztul el csatában. Caesar megtámadja Beast-et. Aktiválódik az effektje.
Magára csatolja Abkalont, megkapja a támadó pontját, majd folytatja a támadást. És most jöjjön a legjobb rész. A többi szörnyen mind rád támad. Kíváncsi vagyok, hogy ezek után mire vagy képes. Te jössz. Én jövök. Húzok. Aktiválom a The Beginning of the End-et. Beliselek 5 Dark szörnyet és húzok 3-at. Na, ezt figyeld barátocskám. A pendulum zónába helyezem Shadow Zephranagát és Shadow Zephrakort. Ezeknek köszönhetően megidézhetek bármilyen lény 2-es és 6-os szint között. Ez lehetetlen. Mégis hogyan? Igazán nem vagy tisztában azzal, hogy mikre vagyok képes. Dimenzionális tudósként igazán nem nagy dolog lemásolnom egy metódust, ha van hozzá viszonyítási alapja. A párbajrendszer engedélyezte a metódust. Szóval a pendulum tényleg létezik. A legrosszabb rémámaimba se gondoltam volna, hogy a dimenzió örökön kívül valaki használni fogja a pendulumot. Ez kész katasztrófa. Pendulum idézés. Jelenj meg Triclown és ne Shadow Genius. Ezt a 2 szörnyet összefordítom. Felsőbbrendű idézés. Jelenj meg Castel. Castel képességével visszaküldöm Gengist az Exo-Pakliba. Triclown képességével visszajön, majd aktiválom a Shadow Fusion-t, összeolvasztom Triclown és a Pakliból Shadow Dragon. Fúziós idézés. Jelenj meg második Construct. Aktiválom Shadow Dragon és Construct képességét. Shadow Dragon elpusztítja Abkalont, Construct pedig elküldi a temetőbe Shadow Hedgehogot. Aktiválom Hedgehog és Abkalon képességét. Hedgehoggal kezembe veszem Holót. Abkalonnak pedig kezembe veszem Quad Shadow Chaos-t, amit el is dobok. Chaos-szal elküldöm Holót, így minden Shadow lényem kap 900 támadópontot. Majd Holó miatt eldobom a Paklin 2 felső lapját. Mivel az egyik Vandy volt, és speciálisan leszettelem Spamatát. Majd a másik Incarnationnel flippelem is azt. És így leszedi a Cézát. Construct leüti a földtől Armageddon. Majd Castel és Beast direktbe támadnak. Ha megfogadsz egy tanácsot, vedd ki a paklitból az életfizetős lapokat. Túl könnyű kijátszani őket. Átadom a kört. Rohadék! Itt lent a dimenziókban semmi tisztelet nincs felénk dimenzió örök felé. A feladatotok értelmetlen, és még csak rejtőzködni sem tudtok rendesen. Aki egy kicsit is ért a dimenziókhoz, már tudott a létezésetekről. Ha már úgysem vihetünk magunkkal, mielőtt elmenekülsz, lenne egy kérdésem. Anélkül is kérdezhettetek volna, hogy többször ránk támadtatok, és fenyegettek. De mondd. Mi csak fent akartuk tartani az egyensúlyt a dimenziók és az alter egók között. Az lenne a kérdésem, hogy mi történt a harmadik alter egóval, Gradiánnal. Sajnos őt nem ismerem, úgyhogy nem tudok válaszolni a kérdésedre. Viszont a bestiák harca már elkezdődött. Jobb, ha menekültök minél előbb. Életem legrosszabb döntése volt landolni a dimenziótokra. Rendben, visszavonulok. De csak azért, mert tudom, hogy már nem lesz gondunk a Crepitusszal. Mori? Már megint te? Jura, ideje lenne felvilágosítanod a kis barátodat, hogy sosem voltam Espegó szövetségese. Igazat beszél. Espegó szándékosan úgy alakította a párbajatokat, hogy úgy tűnjön, mintha ellened van. Ez esetben szeretnék bocsánatot kérni tőled. A múltkor nem volt lehetőségünk normálisan bemutatkozni. Azóta már azt is tudom, hogy Jura sem rossz ember. Igen, Raúl vagyok. Jurával egy dimenzióból származunk, ahol ő megfertőződött. Viszont mivel már nem annyira magányos, a kitörései sokat javultak. De az átok még rajta van. Mi hamarabbi gyógyulást, Jura. Viszont Raúl,
A legutóbbi párbajunkat nem éreztem befejezetnek. Mielőtt visszamennétek a dimenziótokba. Mit szólnál, ha lejátszanánk? Már nem ugyanaz a paklim, ami régen volt. De szerintem te is fejlődtél. Legyen! Párbaj! Megidézem Cyber Dragon Core. Effektjével kezembe keresem az Eternal Cyber. Majd aktiválom a Machine Duplication, és speciálisan megidézek 2 Cyber Dragon. Feláldozom a Core, és így speciálisan lehozom Gizmek Jatát. Őt és az egyik Cyber Dragon összefordítom. Felsőbbrendű idézés, jelenj meg! Cyber Dragon Nova. Levonok alóla egy anyagot, és a temetőből speciálisan megidézek egy Cyber Dragon. Majd Novát tovább fejlesztem a két idét. Szetelek egy lapot, és te jössz. Én jövök. Húzok. Kezdésnek aktiválom a Goldszart, hogy Resonance Insectet kivonjam a játékot. Az ő effektjével kidobok a temetőmbe egy Inzektor Hornetet. És most. Normál idézem. Inzektor Dragonfly! Dragonfly képességével felszerelem rá Hornetet. Majd aktiválom Hornet képességét. Lekapcsolja magát. És elpusztítom Infinity-t. Érdekesek az új lapjaid. Ezt viszont az Infinity-vel megállom. Most már úgyis mindegy. Dragonfly képességével megidézek a pályára egy Centipede. Centipede képességével felszerelek rá egy Ladybugot. Ladybug ugyanúgy leszedi magát, csak egy szintet ad Centipede-nek. Centipede képességével a kezembe adok egy Insectator, Z-Calibert. Z-Calibert felszerelem Dragonfly-ra. Aktiválok egy Coconut Ultra Evolution-t. Mivel van egy inszektem, amire fel van szerelve egy varázslap, elküldöm a pályáról, és a pakliból megidézek egy Infinity Beetle. Z-Caliber miatt Dragonfly visszakerül a kezembe. És most van lenne egy 2-es szintű sötét tunerem, és egy 4-es szintű inszektem. Úgyhogy a két szörnyet összehangolom. Szinkron idézés. Jelenj meg! Underground Arachnid! Underground Arachnid képességét már ismered. Infinity-t magára csatolja. Majd kezdődhet a csata. Aktiválom a lefordított lapomat. Photon Generator Unit. Feláldozom a 2 Cyber Dragonon, megidézem Cyber Laser Dragon. Arachnid, támad meg Laser Dragont. Egyenlő az erejük, de Arachnid leválasztja magáról a felszerelést és nem pusztul el. Ezzel pedig vége is a körömnek. Húzok. Aktiválom core képességét a temetőben, vanisolom, és így megidézek a pakliból egy Cyber Dragon. Vanisolok minden Light Machine-t a temetőből, és így megidézem Cyber Eltanint. Ezáltal minden szörny a temetőbe kerül. Csata! Eltanin! Támadj direktbe! Még a csatafázis közben aktiválom a Cyberlord Fusion-t. A Banishból visszakeverek 3 Cyber Dragont, és fúziós idézem Cyber End Dragont. Azt hiszem, ez fájni fog egy kicsit. Ugyanis Endel is támadok direktbe. Te jössz. Húzok. Aktiválom Coconut Ultra Evolution képességét a temetőből. Visszakeverem Centipede-et, hogy húzzak még egy lapot. Ezután aktiválom Danger Mothman a kezemből. Most választhatsz egy lapot a kezemből, véletlenszerűen. Azt én el fogom dobni, és hogyha nem Mothman az, akkor Mothman megidéződik a pályára, majd még egy lapot húzok. Jó lap. Mothman megidézem a pályára, majd húzok egy lapot. Most pedig normál idézem. Airblast-et! Airblast képességével Dragonfly visszatér a pályára. Dragonfly képességével pedig felszerelme rá Ladybugot. Ladybugot pedig már ismered. Lecsatolja magát, és ad 2 szintet Dragonfly-nak. Dragonfly képességével pedig megidéz Centipede, aki ugyanezt eljátsza magát. Centipede képességével kezembe adok egy második Dragonfly-t. A 2 4-es szintű szörnyemet pedig összefordítom.
Felsőbbrendű idézés. Jelenj meg, Malevolent szín! Nem tudom, észrevetted, de a másik két szörnyem pont 5-ös szintű. Úgyhogy őket is. Összefordítom! Felsőbbrendű idézés. Jelenj meg, Inzektor! Exastag! A pókom képességével. Kivonom Eltonint a játékból. Majd aktiválom Exastag képességét, hogy felszereljem rá Cyber Endragon. Ezután egy felszerelés varázslat. Zektor. Majd a kezemből aktiválom Inzektor Gigamantis képességét, hogy szintén felszereljem Exastagre. Csata! Malevolent szín! Támadj! Én jövök. Szetelek egy lapot, majd aktiválom a Card of Demise-t, amivel húzok 3-at. Aktiválom a Mystical Space Typhoon-t, és így leszedem a Cyber-rendet a szörnyetlenül. Majd szetelek még egy lapot. És végül a kezemben maradt Cyber Dinosaur el kell dobni. Újra én jövök. Húzok. És mivel lejárt a Gold Sarcophagus, így megkapom a kezembe Resonance Insectet is. Állj! Aktiválom az Eternal Cyber, és így speciálisan megidézhetem a temetőből a Cyber Endragon, az idézési feltételeket hátrahagyva. Majd aktiválom a második lefordított lapomat, Blaster. Kijelölöm a Cyber Endragont, és így minden ezen kívüli lap elhagyja a mezőt. Majd neked is meg kell idézned speciálisan a pakliból egy szörnyet, bármilyen. Last turn. Jól van. Az én választásom Gokipol. Majd a két szörny csatasérülés nélkül egymásnak esik. Amelyik talpon marad a kör végéig, a hozzátartozó játékos automatikusan nyer. Minden más esetben döntetlen. Gokipol, támadj! Elpusztul ugyan, de a képességének köszönhetően a kezembe adok majd meg is idéde egy Shiny Black Sea Squadder, aki pedig elpusztítja a te szörnyedet. Eternal Cybernek van még egy képessége. A Cyberend pusztulása helyett a temetőből banisolhatom őt. Hát úgy néz ki, mindkettőnknek maradt szörnye a pályán. Befejezem a körömet. Haszta, hihetetlen, hogy mennyire egy szinten vagyunk. Én számítottam erre. Ha? Először csak sejtettem, de végül beigazolódott, hogy a mi dimenziónkban Raúl, de valójában az itt lévő Cory szerepét töltött be. Micsoda? Tehát nálatok nincs is alter ego? De biztos, hogy van, csak mivel nagyon távoli a két dimenzió, és még csak nem is párhuzamos, ezért a világunkban teljesen máshol helyezkedik el, ugyanúgy, ahogy ti sem ismeritek Raúl rendes alter egóját. Na hát, teljesen őrítő ez a dimenzió dolog. Viszont lassan kezdem érteni. Most viszont, ha nem haragszatok, mennem kell. Hát akkor örültem. Vigyázz magadra, Cory! Hát meg vagy. Szóval te vagy a harmadik örökös.